döntés a lakosság fokozottabb tájékoztatása érdekében. A képviselőtársaim az előterjesztést megkapták. Röviden összefoglalom, hogy mi az, ami miatt erre a lépésünkre sor kerül. Az a helyzet, hogy gyakorlatilag a város lakosságának a tájékoztatása nagyon nehézkes. Most ez egy dolog, hogy nyári szünet volt a testületi ülések tekintetében, és így azért 2 hónap telt el úgy, hogy testületülésen, amely egyébként televíziós felvétel alapján sugárzásra kerül, emberek nem jutottak információhoz, de nagyon sok tévinformáció is kering a városban, és sokan kérdezik is, hogy ebből-abból mi igaz, de hát mindenkit nem lehet megkeresni, nem mindenki érdeklődik képviselőktől, hogy ebben-abban az ügyben mi igaz. Most ahhoz, hogy a lakosságnak a tájékoztatását rendszeressé tudjuk tenni, született egy előzetes megállapodás, és erről fog most dönteni a Rábaközi televízióval, amely egy regionális televízió, és a helyi kábel TV, tehát a Videonet hálózatán mind az analóg, mind a digitális csomagban elérhető. Velük kötünk megállapodást, amely egyébként nem az első, mert a környező városok, tehát a Győr, Kapuvár, Csorna, Tét, nem tudom hányan, már benn vannak ebben a körben. Fertőd is műsoridőt nevezzük kér vagy bérelne. A megállapodás magába foglalja azt, hogy a műsorokat a Rábaközi televízió fennhatósága alatt készülő műsorok készülnek, tehát ez vonatkozó testületülésre is, tehát ez azt jelenti, hogy Rábaközi televízió fog forgatni, ez azt jelenti, hogy Rábaközi televízió lesz a megbízó, aki a testületülést forgatását elkészíteti, a rendezvényeket rögzíti, illetőleg heti rendszerességben polgármesteri tájékoztatóra kerül sor, ahol az aktuális kérdésekben a televízió nézők előtt beszámol. Ezek a műsorok, a Fertőd műsorsávja az hétfőn 19 órakor kezdődik, és kedden 15 óráig tart. Ezek folyamatos rendszerességgel vetítik a új műsorokat, illetve az előző hetit ismétlik. A költségekről a teljes körű szolgáltatásért a Molnár Kft. Havi 100 000 forint díjat számol el, és ezért 100 000 díjért gyakorlatilag a teljes körű bonyolítást, illetve sugárzást vállalja. Azt el kell mondanom, hogy a közérdekű hirdetéseket természetesen továbbra is ingyenesen, illetve ők továbbra is ingyenesen fogják megjelentetni a televízióban. A témát tárgyalta a Pénzügyi és Gazdasági Bizottság. Kérem szépen elnök urat, hogy röviden ismertesse. A bizottság tárgyalta és kizárólag pénzügyi oldalról támogatta és elfogadta. Voltak polgármester úton szakmai érvek, amikhez én nem értek, megmondom őszintén, tehát hogy a digitális meg az analóg átállás megszűnnek a jelenlegi kábel-TV szolgáltatók, tehát ilyen érvek is elhangzottak, hogy ezért is szükséges a helyi kábel TV szolgáltató váltás, úgymond, de szerintem polgármester úr jobban. Elmondom röviden, egyébként maga a szolgáltató kijelölése, mert ilyen rendszerességű nem volt idáig, kijelölése ennek az oka, hogy gyakorlatilag most már tényleg a tévinformációk elharapoztak, és sajtóban, illetve a televízióban rendszeres tájékoztatásra van szükség lakosságnak, ez egyébként lakosságigény is, hogy hiteles helyről informálódjanak az eseményekről. A technikai oldalról pedig annyit, hogy ugye a Fertőpart televízió és az Info TV mind a kettő helyi televízió. A Rábaközi televízió regionális televízió. Ezért is a Rábaközi televízió be is került egyébként a digitális csomagba. Tudomásom szerint a másik 2 helyi televízió, nem Zolira nézek, de azt hiszem így van. Mindjárt egy pillanat, és akkor én azt a tájékoztatást kaptam távlatilag, hogy a helyi televíziók meg fognak szűnni, most az nincs időpont, hogy mikor szűnik meg a sugárzás a digitális csomagba, nem tudom, hogy kerül, arról viszont úgy mondom, ismét azt tájékoztatást kaptam, hogy a 3 televízió nem kerülhet be a digitális csomagba, de egyébként megadott Zoli, hogy ne a szó érje a ház elejét, parancsolj.
Arra kérek, hogy 3 percet. Tehát az a lényeg, közben mondom, mert letelik a 3 percem, hogy amit a polgármester úr mondott, ez a digitális analóg összefüggés, ez nem igaz, ugyanis az van a műsor kínálatnál, hogy aki valamilyen digitális csomagot kap, az kapja mellé az analógot is, ami annyit jelent, hogy egy digitális 2-es csomagos előfizető kapja hozzá analóg 2-es csomagot, a digitális 3-as előfizető meg kapja hozzá a 3-as analóg csomagot, és a 2 helyi tévé, mind az Info TV, mind pedig a Fertőpark TV az alapcsomagban, az 1-esben is bent van, tehát ez mindenkihez elér. Na most nem tudom, hogy a testületnek arra mi szüksége van, hogy a regionális televízióban mondjuk Győr-Újbarátig az itteni tevékenységet lássák. Biztos, hogy a testületi tagok erre majd meg fogják tudni, illetve a polgármester úr adni a választ. És én azt látom, hogy a költsége is minimum a duplája. Én nem tudom, hogy nyilván azt el kell mondani, az Info TV ingyen és bérmentve vetíti mind az önkormányzat hirdetéseit, mind pedig a műsort ingyen vetítjük. Ami költségbe kerül az önkormányzatnak, az az operatőr általi munka, ami nyilván munka időt fordít rá. Azt én nem tudom, hogy mennyi, illetve tudom, hogy mennyi, de az fele annyi, mint amennyit most itt elhangzott ebben a pillanatban. Ha ez megéri az önkormányzatnak, akkor lelke rajta. De attól függetlenül, hogy tehát ez nem igaz, hogy az Info TV meg fog szűnni, nem igaz, hogy a másik helyi tévé meg fog szűnni, és ez mindenkihez elér, aki tévé előfizető, ugyanúgy, mint a digitális csomagban lévő másik televízió. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Igazából nem egészen félrevetésről van szó, foglalhat nyugodtan. Itt az igaz, hogy csak a Rábaközi televízióban benne a digitális csomagban, ez most elhangzott, az analóg csomagban, a helyi tévékben vannak, ez is igaz. Ez egész addig benne, hogy az analóg csomag egyébként működni fog, de erre semmilyen konkrét információt nem hallottunk Bognár úrtól. Ennyit kell erre mondani, és gyakorlatilag azt még el kell mondani a TV, hogy mondjam, a Károly ügyében, hogy gyakorlatilag a televíziós, tehát a testületülések felvételi kapcsolatban ténylegesen nem volt probléma. Idáig nem is ez okozza egyébként, hogy bármilyen gondunk lett volna Karcsival. Lehet, hogy a Rábaközi televízió pont Karcsit fogja megkeresni az ügyben, hogy a felvételeket készítse. Ezt én nem akarom, mert nem a mi kompetenciánk erről dönteni. Annyit azért kell mondani, hogy az én véleményem szerint, meg sokak véleménye szerint egy független csatornát fel kell tartanunk, és hosszú távon is a Rábaközi televízióval ez a lehetőség adott, és minek után elmondtam, itt a Rábaközi televízióban nem a fertődi, hanem nagyobb városoknak a programjai futnak. Még annyit, hogy a Rábaközi TV műsorszerkezete olyan, hogy a fertődi hírek, események, egyebek azok a hétfő-keddi adásnapon mennek, a testületülések meg mindig hétvégén, szombat, vasárnap, és sorba ismétlik a településeket egymás után. Pontos programmal, és ez kiosztva a Rábaközi Szuperinfóba időre behatárolva megjelent, tehát az gyakorlatilag követhető. Jó, köszönöm szépen, és akkor megkérdezem, hogy további észrevétel. Bocsánat, akkor én nálam itt hiányzik a lapon, akkor igen, mert összevont ülés volt, akkor megkérem a Szociális Bizottságot is, mert ott voltam. Mi is tárgyaltunk, és a független médián ellen döntöttünk. Jó, köszönöm szépen, akkor... Annyit érsen, tudom, hogy nem, de... Pillanat, hadd fejezzük be, Zoli, ne beszéljünk bele, hogy utána, jó, majd utána megbeszéljük, jó? Köszönöm szépen, Irinkov úr. Én azt szeretném mondani, hogy az önkormányzat jelenlegi anyagi helyzetében én ezt a lépést nem tartom egyáltalán indokoltnak. Gyakorlatilag a városnak ez a duplájába fog kerülni. Tehát én úgy gondolom, hogy a minimum, amit meg kellett volna tennünk egy 1.200.000 forintos éves kiadásnál, mert gyakorlatilag erről beszélünk, 100.000 forint per hó, az plusz áfa, biztos, gondolom, de azt ugye a polgármester nem mondta, de gondolom plusz áfa, igaz? Mondja végig aztán utána. Igen, tehát gondolom 100.000 forint plusz áfáról beszélünk, ami nem 1,2 millió, hanem 1.500.000 forintról beszélünk. Miért kell ezt a városnak most kifizetni, amikor gyakorlatilag rendezvényeket, ami mondjuk például itt most konkrétan a városavatóra gondolok, amikor rendezvényeket gyakorlatilag minimális költségekkel, minimális összegekkel támogatunk. Tehát én azt gondolom, hogy a tájékoztatással ezt indokolni álságos. Tehát nekem az a véleményem, hogy ha akarta volna a polgármester úr, vagy bármelyik képviselő, egészen biztos vagyok benne, hogy bármelyik tévében nyilatkozhatott volna, ahogy eddig is nyilatkozhatott,
és nyilatkozott is. Tehát én azt gondolom, hogy ez egy álságos dolog, valamilyen módon most valamilyen pénzt kellene adni ennek a szolgáltatónak, és akkor ezért műsoridőt venni, ami szerintem teljesen indokolatlan a jelenlegi pénzügyi helyzetben. Én azt gondolom, hogy tehát voltak próbálkozások arra vonatkozóan, hogy újságot szerkesszünk, az is kudarcba fulladt, milyen műsoridőt, milyen plusz dolgokat fogunk mi tudni teremteni, amit a Molnár Kft. Nekünk le fog vetíteni. Ez egy álságos dolog, én azt gondolom, hogy ilyenre pénzt kiadni egyszerűen pénzkidobás, felesleges. Eddig is ingyen levetítette bármelyik csatorna, tehát most oké, hogy mi az Info TV-nek adtuk oda, biztos egy másik csatorna is levetítette volna ingyen ezeket a képviselőtestületi üléseket. A felvételért most is kell fizetnünk, de ez még mindig így is a fele, gondolom ilyen 50 000 forint nagyságrend, amit bruttó 50 000 forintot kap a Karcsi, ehhez képest most fogunk fizetni több mint a dupláját. Én szerintem ez tilos, felesleges, és aki nem így gondolja, az álságosan gondolja, és szerintem nem szabad ezt megszabadni. Jó, köszönöm szépen. Akkor az én véleményem először is itt ugye a havi tényleg 50 000 plusz száfáról van szó, 50 000 fontos az ügy meg fog szűnni, mert nem mi fogjuk fizetni, benn van a 100 000 forint plusz száfába az összeg, ez egyik oldal. Másrészt én nem vagyok érintett egyetlen tévécsatornában sem a Fertőpark TV-ben, sem az Info, sem a Rába Közi, sem baráti, sem egyéb viszonyban. Tehát ilyen szempontból én legalábbis reálisan tudom nézni a helyzetet. Következő. A független csatornára én véleményem szerint szükség van, és hadd kérdezem meg képviselőtől, ön szerint a város tájékoztatása jelenlegi szinten megfelelő? Hát nem megfelelő, de erről beszélünk. Erről a polgármester úr tehet, mivel visszatartja az információkat. Hát ne haragudjon, hogyha már meg lettem szólítva, akkor én szeretnék válaszolni erre. Nem megfelelő, és ezért nem én vagyok a felelős, meg nem te vagy a felelős, hanem ezért igenis a polgármester úr felelős. Például arról, hogy a jegyzői állás egyáltalán kiírásra került, persze közönben meg lehetett volna nézni, hogy kikadták be a pályázatot, az, hogy te mint képviselő ezt meghallgattad volna, ne haragudjál, és akkor ő itt arról beszél, hogy visszatartották bárki is az információt. Senki nem tartott itt vissza információt a polgármesteren kívül. Maga tartja vissza az információt. Köszönöm szépen, akkor egyrészt ebből, ami a képviselő úrnak hatásköre, olvass el a város internetes honlapját, a kiírás napján megjelent a sajtószobában, hogy kiírásra került a város jegyzője pályázat. 2. A pályázati kiírás is megjelent a honlapon, mert kötelező. Tessék olvasni a honlapot, ez a másik véleményem. A harmadik pedig az, hogy nem a jegyzőn, összes többiben nincs a képviselő úrnak semmiféle behatása, és gyakorlatilag joga sincs ez ügyben kérdezni, és akkor a következő pedig a tájékoztatás hiány, nem a város nem a jegyzőnek a pozíciója betöltött pozíció érdekle, nem sok más egyéb. Erről is tudomásom van. Ez a konkrét eset. Jó? Köszönöm szépen, hadd kérdezem meg további kérdés, észrevétel. Ha nincs, akkor igen? Én még csak annyit, hogy ugye a pénzügyén tényleg ez egy erős ér volt, mert én tényleg nem értek hozzá, hogy megszűnik vagy nem szűnik. Nem erős ér volt, bocsánat. Itt nem ez volt az erős ér, ez részletkérdés. Hadd kérjem meg. Most én a magam nevében beszélek, tehát én azt gondolom, hogy lehet egy olyan döntés is, hogyha valóban megszűnik majd valamikor, akkor egy alternatív döntést kell hozni. Jelenleg Miért kell nekünk köszönöm, elmondta a véleményét, akkor másodszor, úgyhogy a következő... A törvény előírja, hogy minden a meglévő egyéb csatornának a 10%-áig kötelező, ha kér valaki egy csatornát, kötelező a szolgáltatónak kiadni. Itt van... Köszönöm, de most azt hiszem, hogy testület ülés folyik, nem belebeszélés. Az én véleményem, és akkor lezárom a vitát, utolsó szóra, hogy az előterjesztésbe is leírtam, szerintem a független média fenntartása elengedhetetlenül szükséges a városban. A tömegtájékoztatást folyamatosan rendszeressé kell tenni, és ez tényleg független módon. Erről fogunk most szavazni, és akkor napirendfelti vitát lezárva olvasom a határozati javaslatot. Kérem képviselőtársaimat, hogy megfontoltan döntsenek a határozati javaslat elfogadása vagy elutasítása mellett. Fertőtváros önkormányzatának képviselőtestülete a lakosság fokozottabb tájékoztatása érdekében szerződést köt a Molnár Kft. Által üzemelt Rábaközi televízióval a képviselőtestületi ülések, polgármesteri tájékoztatók és a helyi rendezvények TV felvételeinek elkészítésére és levetítésére.
Felhatalmazza a polgármestert a vonatkozó megállapodás előkészítésére és megkötésére. És akkor kérem, most szavazásra kell a sor. Kérem, ne beszéljünk bele, kérem, aki nem tudok el. Kérem, és ha megszavazta a testet, nem, most nem, utána szót kérhetsz, igen. Kérem szépen, nem kap előtte szót. Kérem szépen, aki egyetért a határozati javaslattal, az most készfeltartással jelezze. 1, 2, 3, 4. Tartózkodás 1, nem szavazat 2, határozati javaslat elfogadásra került. Azt mondja, hogy 4 igen, 1 tartózkodás, 2 nem, és akkor 18 óra 18 perccel a mai testületülést bezárom. Megköszönöm a jelenlévőknek a részvételt és a televízió nézőknek a türelmet. És akkor köszönöm szépen, kapcsolatban is.